the trigger, free your soul. Sziasztok, Vadász Péter vagyok. Sziasztok, Szilasi Bálint vagyok, a Kórint. És ez a második trükkhúzás az Online Game of Skate-ben. Az előző fordulóban a variál hívflippet húztuk. Hadd köszönjük meg a támogatást a Setup Shopnak, az eddigi érdeklődéseteket, valamint a 92 kvalifikált versenyzőknek az eddigi pályázást. Tehát akkor az eheti trükköt azt végül is Kórint fogja kihúzni, pontosabban kidobni, de térjünk is akkor rá a trükkhúzásra. Lose control, push the trigger, free your soul. Don't you know? És a Kórint erre a dárszáblára fog dobni, aki nem tudja, hogy melyik kártya alatt milyen trükk rejlik. Akkor kezdjünk is neki. Push you out of the way. Okay, but take it easy. I am interested to see what sways your mind so heavily. Az eheti trükkünk a hard flip. Kellemes hard flippet kívánok!